35 éve indult el a Miskolc televízió adása. Az évforduló alkalmából egy jubileumi műsorral készülünk, amiben felidézzük, hogy milyen volt a kezdet még a rendszerváltás előtt. Valamint szó lesz a hamarosan induló új műsorokról is. A Városi Tévé első főcíme, amit még 1985-ben láthattak a nézők, 35 év telt el azóta. Május 1-én rendhagyó multidéző műsorral jelentkezünk, bemutatva a csatorna eddigi történetét, ami egy avasi panelház földszintjén kezdődött. Itt volt az első stúdió. Konkrétan, ha felkapcsoltuk a lámpákat, ugye a régi időszakban az izzók azok olyan meleget adtak, hogy sokszor emlékszem, volt úgy, hogy adás közben, amíg a bejátszás ment szallagról, addig volt úgy, hogy kinyitottuk az ajtót, hogy egy kicsit szellőztetni. Hát ma már más világ van. Kezdetben hetente volt műsor a Kábel TV-n, amit csak a városrészben élők láthattak. A műsort helyi rádiósok és újságírók készítették. A több mint 3 évtized alatt a városlakók számos arccal és műsorral találkozhattak. Sok szeretettel köszöntöm a Miskolc Városi Televízió első adásának nézőit. Jó estét kívánok! Sziasztok! Szeretettel köszöntöm a Sportpercek adásának nézőit. Földön, vizen, levegőben. Köszöntöm Önöket! Köszöntöm nézőink! Jó estét kívánok! Tisztelettel köszöntöm a Sportpercek nézőit! Üdvözlöm Önöket! A mai nézi rendhagyó! Jó estét kívánok, kedves nézőink! Azóta a tévé többször is költözött, a technika modernebb lett, de a cél továbbra is ugyanaz. Minél több hírt és információt szeretnénk eljuttatni és megmutatni a városban és vonzás körzetében élőknek. Május 1-én korábbi és mostani kollégákkal idézzük fel a múltat és beszélünk a jelenről is. Van, aki már csaknem 20 éve dolgozik azért, hogy a miskolciakhoz a legfrissebb hírek juthassanak el, legyen szó akár közéletről, kultúráról vagy sportról. 2000-es évek elején, pontos időpontot most így hirtelen nem tudok, viszont arra emlékszem, hogy az első munkám jégkorong Magyar Kupa Miskolcon, akkor még szabadtéri jégpályán, és ott kezdődött el nagyjából az, hogy rögzítettük a meccseket, és azóta is tart. Jó estét kívánok, a Miskolc. Így kezdődik a mostani híradó. 2006 óta a tévé a Kishunyad utcai épületben működik, az adás HD minőségben nézhető, és már az interneten is követhető. A 35 éves jubileum és a járványhelyzet miatt a csatorna a régi kínálat megtartása mellett májustól új műsorokkal is jelentkezik. Azt tudjuk most elképzelni, hogy aki otthon ül, olyan jellegű műsorokat szeretne nézni, ami szórakoztató, amit élvez. Na most ilyen formán játszani fogunk, táncolni fogunk, tornázni fogunk, és egy kicsit visszatekintünk a múltba, mert úgy gondoljuk, hogy azok a régi felvételek, amik ugye a várost megörökítették, azokat nagyon-nagyon szeretik a nézők, úgyhogy ebből jóval többet láthatnak majd a képernyőn. A nyugdíjas pedagógus Hideg Imre tarsolyában 1000-nél is több játék van. Hamarosan találkozhatnak vele minden nap a híradó után a játékszünetben, ami elsősorban a kikapcsolódás szolgálja majd. Az Én is táncolnék című műsorban Miskolc kiváló sportolói várják a nézőket, arra vállalkozva, hogy megtanítsák a társastánc alapjait. A tévétorna mozogni hívja a nézőket, Milli és Rémi kalandjai pedig egy igazi miskolci történet. Egy mese, helyi szerzők tollából, miskolci színészek előadásában. A híradó és az eddigi magazinok természetesen nem tűnnek el a képernyőről, az új műsorok pedig május 1-től láthatók majd a Miskolc Televízió műsorán.